hogy mi az őszi férfi divat, azt most Pusztai Olivértől fogjuk megtudni, divat bloggertől, ahogy most Fisen megtudtam ezt. Igen, szia Olivér, na mesélj, mi az őszi férfi divat? Fú, hát nagyon sok mindent hoztam nektek, vagy legalábbis tippeket, trükköket, amiket mindenképpen jó, ha betartunk ebben a szezonban. Első körben szerintem, hogyha beszélünk a színekről, akkor úgy nagyjából így irányba tudjuk helyezni a pasikat a divat terén. Minden, ami őszi és földszín, az abszolút menő lesz idén. Tehát szóval így, barna, zöld? Így van, a barna, a zöld, a mustársárga, akkor a kicsikét ilyen bordóbb, vöröses árnyalatok, ezek nagyon-nagyon divatosak lesznek. A zöldnek is ugye rettenetesen sok árnyalata van, úgyhogy érdemes ezeket kihasználni. Egészen a fűzöldtől a olajzöldig, méregzöldig, ezek gyönyörű szép árnyalatok, úgyhogy mindenképpen érdemes őket használni. Illetve érdemes egyetlen egy színt kiválasztani, és azoknak az árnyalataiból összetenni a szetteket. Ezek is nagyon-nagyon jól néznek ki. Tehát most láthatunk rajtad egy tulajdonképpen kék szettet. Így van. Aha. Hát rajta most nagyjából majdnem mindenki. Igen. Belecsempésztem egy kis fehéret. Aha, és tehát tulajdonképpen, hogyha minden ugyanolyan színű, akkor egy-két momentummal, vagy egy-két árnyalattal, például a póló, azt fel lehet dobni. Így van, igen. Aha. Tehát, hogyha mondjuk választasz egy mintás pólót, ami ugyancsak egy eléggé trendi dolog lesz ebben a szezonban, akkor az már tökéletes, és hogyha az összes többi szín egy-egy árnyalattal eltér, akkor egy az, hogy hibát nem tudsz elkövetni, tehát inkább magabiztosabb vagy, hogyha úgy érzed, hogy mondjuk a színekkel még annyira nem szeretnél játszani. Igen, ezt kérdezni is akartam tőled, hiszen nyáron most nagyon divat volt ez a túlságosan sok minta egy póló, meg sok szín, és akkor ez elvezethető őszre is? Igen, nagyjából azért a divatnak van egy folytonossága, tehát ami mondjuk előző idényben divat volt, akkor az valószínűleg egy picit folytatódni fog, és ezért ez már érezhető volt az őszi-téli kollekciókban is. A kockás mintára szeretném felhívni a figyelmet, mert elképesztően divatos, és nagyon-nagyon sok divatház használja ezt a mintát. Főleg úgy, hogy tetőtől talpig kockában, tehát hogyha kiválasztunk egy típust, vagy egy fajtát, akkor egy csomó olyan öltöny van, meg szövetkabát, ami ugyanabból az anyagból készül, és tetőtől talpig ugyanaz a szín van rajta. Szóval a nadrág is, felső is, így van, minden kockás. Így van, igen. Úgyhogy ezzel óvatosan kell bánni, igen. Mert azért tud sok lenni, de aki bátor és kezdeményező, annak mindenképpen ajánlom, mert nagyon-nagyon jó. Milyen kockásat képzeljünk el? Ugye a lányokon nagyon sok lányon lehetett látni ezt a farmer és ilyen fekete, vörös kockás, ilyesmi? Igen, ugye ez a régi vintage feeling. Igen. Én inkább ezt a angol szász vonalat követném, amilyenek voltak ugye az angol kocka, skót kocka. Tehát ezek nagyon jó, ezekből vannak kifejezetten élénk és harsány színek, meg látványos nagy kockák, de vannak nagyon-nagyon visszafogottak is, amikben csak éppen, hogy egy pár árnyalatnyi különbség van, azok nagyon-nagyon jól tudnak kinézni. Cipőről még nem beszéltünk. Milyen cipőt ajánlanál most az őszre? Igen, mindenképpen gondolkodjunk hosszú szárú cipőben. Szerintem most, hogy jön az ősz, meg a tél azért az nagyon-nagyon jó. Nagyon nagy divat ez a rockabilly stílus, ami picit ez a 60-as, 70-es évek volt. Nagyon sok ilyen cipőt lehet most találni egy csomó üzletben. Ezekben érdemes belekapaszkodni, felpróbálni, vigyük haza, ismerkedjünk vele, mert jó, nagyon jó, és nagyon jól tud mutatni egyébként akár öltönyhöz, akár egy farmer nadrág. Igen, hiszen egyre többször lehet látni azt, hogy öltönyhöz már nem csak öltönycipőt, tehát ilyen ünnepős cipőt vesznek fel az emberek, hanem másmilyen. Sokkal lazábbat. Igen. Igen, ez a laza stílus, ez a kicsikét sportos feeling, ez már tavaly előtt elkezdett bejönni a divatba. Azt hiszem, hogy ez most teljesen ki fog teljesedni. Tehát az, hogy ha te felveszel egy csinónadrágot egy edzőcipővel, senki nem fog már kinézni az utcán, sőt, mindenképpen ajánlom. Amíg nem esik az eső. Szűkebb nadrágok azok még mindig új divatban vannak? Nem. Őket szerintem felejtsük el. Aha. Az oversize stílus lesz az, ami idén dominálni fog, és a rétegzés. Nagyon-nagyon fontos, hogy rétegezzük a ruhákat. Tehát, hogyha van rajtad mondjuk 3-4 réteg, akkor az teljesen menő. Ezt hogy lehet így elképzelni, mondjuk, hogyha atlétát, esetleg egy ingel, farmer kabáttal, és arra egy szövetkabátot felhúzol, akkor az tök jó. Ugye ez kapásból egy 4 réteg, itt az anyaggal is tudsz játszani, a színekkel is tudsz játszani, egy teljesen színes, egy tök jó hangulatú outfitet lehet így kialakítani. Illetve az oversize az érthető arra is, hogy minél hosszabb a póló, minél hosszabb a pulcsi. Uh-huh. Nem baj, hogyha egy kicsikét túllóg a kezednél, vagy hogyha fel kell gyűrni. Ez a kicsikét, ez a hanyag, ilyen angol vonal, ez egyébként most nagyon-nagyon divatos.
Oliver, hogyan kell elképzelni az oversize stílust? Igen, ugye ez, hogy oversize, ez a túlméretezett. Aha. Ez körülbelül az, amikor 5 évesen felveszünk apukánknak az ingét, és lóg rajtunk folyamatosan. Ez nagyjából ez, tehát hogy úgy látszik, mintha 2 számmal nagyobb lenne rajtad. Egy kicsikét lóg az ujjadon, sokkal tovább mondjuk ilyen combközépig ér a póló, akár a pulóver. Úgyhogy nagyjából ez, és mindenképpen, tehát ez nem csak pólóra, pulóverre, hanem nadrágra is ugyanúgy igaz. Aha. Ezt meg úgy kell képzelni, hogy ugye iszonyatosan széles, és egy lengenadrágról beszélünk, aminek nagyon-nagyon mély az ülepe. Uh-huh. Szóval, amit anyukánk otthon kimosott, ilyen jó kis szövet pulcsit, és ugye a meleg miatt megereszkedett, igen, akkor az most divatossá vált. Azt azonnal vegyük elő. Na, nagyon jó, akkor hazamegyek, és egyből megkeresem azonnal. Igen, egyébként érdemes félretenni ezeket a ruhákat, vagy amire azt gondolod, hogy ez majd talán jó lesz valamire. Én mindig nevettem anyukámon, hogy miért csinálja ezt, és mindig sosincsen új a nap alatt a divatban, tehát mindig valami vissza fog jönni, úgyhogy ez, ebből a szempontból ez így jó, igen. Kabátról még nem beszéltünk, most rajtad is láthatunk egy kabát dolgot, tehát ez, igen, kabát igazából. Abszolút, igen. És akkor ezt ilyen belső viseletre is, tehát ilyen házban lévő viseletre is ajánlod? Abszolút, igen. A kabátoknál nagyon nagy változás lesz, attól függetlenül, hogy egy-két emblematikus elem megmarad a tavalyi divatból, illetve a szezonból. Ilyen például a bomber kabát, ami ugye 70-es években jött be a divatba, körülbelül egy éve eléggé nagy népszerűségnek örvend, és ez nagyon-nagyon jó. Én nagyon-nagyon szeretem egyébként, mert pont ebben az átmeneti időszakban tökéletesen lehet hordani. Ettől függetlenül egyébként a nagyon hosszú ballonkabátok is rendkívül menők. Ezeket ugyanúgy lehet egyébként akár egy sportcipővel, egy csinónadrággal fölvenni. Illetve a parkakabát, aminek szőrös a nyaka, és egyébként ilyen hasított bőr, vagy írha bőr, de a bőrkabátok ugyanúgy divatban vannak, úgyhogy ezeket mindenképpen. Láttam itt a felvételen egy-két tényleg nagyon furi kabátot, ami bőr, és ugye itt a szörme a nyakánál. Igen. Igen, igen. És na most ezeket gondolom nem így kell elképzelni, hogy ezek fognak jönni majd az áruházakba, de... Igen. Azt hittem, hogy ez ilyen túlzás. Nem, ami egyébként meg azért hasznos, mert ez belül is ugyanilyen szőrös, tehát elképesztően meleg, és hogyha fúj a szél, vagy egy picit esik a hó, fogod, felhajtod lazán a gallériát, egy az, hogy rendkívül menőn fogsz kinézni, és melegíti a nyakadat. Hát ez is, amit az előbb láthattunk, írtózatosan itt ez. Tehát ez egy ilyen egyveleg tulajdonképpen. Hát ez egy oversize, elképesztően hosszú kabát, pontosan. Aha. Pontosan. Úgyhogy ez abszolút divat. Hú, eléggé furi emberek fognak járkálni az utcán, hogyha tényleg fölveszik ezeket. Igen. De hát, na mindegy. Köszönjük szépen, Oliver, hogy mindezt megosztottad velünk. Én köszönöm, hogy eljöttem. Próbálunk divatosan öltözkedni. Így van.